Ruzsa Magdolna ér hozzám című slágerét hoztam el, melynek a szerzői Madarász Gábor és Ruzsa Magdi, valamint én társszerzőként és producerként szerepeltem bennem. Ez egy ilyen koprodukció. Ők egy nagyon komolyan összeszokott szerzőpáros, szóval túl vannak már a lemezeken, dalokon, élőben is együtt nyomatják, szóval megvan a minden olyan dolog, ami szükséges az, hogy jól tudjanak írni, valamint szerzőként is nagyon érzik egymást, és én egy bizonyos stádiumba csatlakoztam be a folyamatokban. Ők bizonyos műhelymunkában alkotnak, és manapság már úgy készülnek ezek a demók, hogy rendes hangszerelés és rendes formát kreálnak már maguk a szerzők is. Maradsz-e még, ha hajnal részek csókon ér, egy perc elég, és leszek bolond a kedvedért. Ez egy 2 éves dal, körülbelül 2016 nyarán jelent meg. Ez a későbbi lemez előfutára volt, kifejezetten rádiós dalnak szántuk, és itt már kipróbáltunk egy trendi dolgot, mégpedig azt, hogy a mai zenében biztos észrevettétek, hogy nem változnak az akkordmenetek, csak a kíséret kvázi, és az énektémák. Ez a mai zene jellemzője, bizonyos körökben már hallom, hogy ezt úgy hívják, hogy Spotify zene, hogy nincs intro, azonnal kezd az ének, és a zenei köntös gyakorlatilag végig ugyanaz. Az eredeti szerzemény, amit Madi és Magdi írtak, abban külön volt a verzetéma, külön volt a refrén, és azt a merészet húztuk, hogy a refrén akkord kíséretéből összeállítottunk egy vadonatúj verze kíséretet. Mindezt miért tettem? Mert az énektéma elbírta. Nyilván okosan megnéztük, hogy mik azok a helyzetek, amikben ez nem fog ütközni, és ki akartuk próbálni, hogy működik-e ez, hogy nem változik a zenei matéria, csak a köntös. Mielőtt bármit is csináltunk, az akusztikus gitáron való játszás lett kialakítva, és szóval így fog szólni a Tábortűznél. Maradsz-e még, ha hajnal részek csókon ér, egy perc elég, és leszek bolond a kedvedért. Ringat a vágy, piszkos tangót táncol a szívemen át. A dal egyből énekkel kezdődik, szépen épülget, bejön a refrén, megtörténik a refrén, és szintén az elektronikus zenéből jött az ihletés, de ti is pontosan tudjátok, miről van szó. Visszatértek a zenei részek a popzenében, csak kicsit máshogy. Nincsenek szólók, de zenei motívumok vannak, amik, hogyha el vannak jó kapva, jó hangszínnel, jó melódia, nem bonyolult, és nem hülyeség, akkor azt hooknak fogják hívni, vagyis a horog, ami beakad, biztos hallottátok már sokszor. Egyre nehezebb ilyen hookokat létrehozni mesterségesen vagy ösztönből is, azért, mert az összes foglalt már, ugyanis pontosan tudják Avicii-tól kezdve az összes nagy producer, hogy lehet, hogy 4 hang körül legyen a dolog, mármint, hogy egy frázison belül ne legyen 4 hangnál több, mindig legyen egy kérdés és egy válasz, és hogy kell egy olyan hangszín, ami hogy is mondjam, karakteres. David Guetta korszakában élünk. A David Guettanál ez a kacsaduda, amit a vadászok használnak, biztos tudjátok, hogy ő azon játsza a dallamokat, nagyon működik. Mi viszont nem ezt választottuk, mert cél volt az, hogyha ez a dal sikerre megy, és mondjuk meg szeretik az emberek, akkor ezt játszani fogják élőben. És mivel jó gitáros van a bandában, ezért gitárra játszunk, viszont magát a dallamot billentyűvel találtam ki. De ez ugye régi szabály a popzenében, hogy váltások kellenek, hangulatmódosítások, szóval ami egyféle, azt nagyon hamar megunja a fülünk, és a változatosságot meg egyre nehezebb elérni azért, mert egy kiállás és egy nagy refrén között óriási dinamika különbségek vannak, szóval rádiózenénél nem fognak ezek működni, mert kivitelezhetetlen. Ezért mi, vagy az én alkotási módszeremben is mindig tartományokra megyek rá. Szóval, ha közepen van a dolognak, akkor utána alja legyen, aztán meg teteje, mert az ének az viszont nem tud változni, mert a dal oda van írva, ahova meg van írva. Kiállás. Ha nagyot akarunk csapatni a refrénbe, már pedig a refrénk általában bekezdenek,
akkor nagyon jó dolog kiszedni előle valamit. Bizonyos helyzetekben nincs más megoldás, a túllóg a szöveg, akkor egy ütemet be kell tenni, ilyenkor szokták a dobosok megcsinálni. Én annak a híve vagyok, hogy mindig az utolsó ütemet csalom el, szóval az utolsó ütemet, a 8-at ritkítom, és ezért az egyek újra be tudnak szabni, viszont jól esik az, hogy hirtelen fontos karakteres ügyek eltűnnek, mert utána, amikor visszajön, ismerjük a jelenséget. A dalban 2 perc 20-nál vagyunk, ugye megszólal a rádiószerkesztő bennem, hogy jaj, vigyázzunk, ezért én drasztikusan vágok mindig, szóval az a lényeg, hogy szemre megfelelő hosszúságú legyen, nem várhatjuk el már senkitől, hogy a 4 percnél kezdődő nagyon jó ötletünket még meghallgassa. Én hiszek abban, hogyha rövidebb egy dal, akkor esetleg hiányérzetet is kelt, és újra meghallgatjuk. Én tényleg hiszek ebben. Viszont tényleg mindenkit arra buzdítok, hogy azokat a szabályokat, amit kell ahhoz, hogy a művészetünket széles közönség elé tárjuk, azokat be kell tartani. Szóval ne várjuk el a zenehallgatótól, hogy azonnal lemegy a mi művészi szintünkre, mert nem így fog történni. Szóval én azt gondolom, hogy már a dalszerzéskor és a produkciós folyamatok során végig arra kell figyelni, hogy ez kinek szól ez a zene, és tudom, hogy gyakran kihangsúlyozom ezt, hogy öncélúság vagy nem. Egyszerűen azért, mert van egy jó szám, és írtunk egy jó számot, annak az örömforrásnak elégnek kell lenni, és a többi szerintem arról kell, hogy szóljon, hogy ez széles körben minél többen megkedveljék, és bizony látjátok, egy ilyen, hogy is mondjam, népszerű énekesnőnél is bőven lehet kísérletezni, mert a végeredmény szempontjából nem lesz alternatív, és nem vágja haza az egészet, hanem egyszerűen csak behoz egy plusz réteget, ami egy amúgy is jó dalt véleményem szerint még jobbá tesz.